Baszki. Veszed? Szenzeike. Feltöltöd? YouTube-ra? Az szép. Na tényleg az... Ó, nincs nem az Iodi. MAV-vel? És azt hiszem, hogy basszus. Majd maradjatok, leugrok. De szépen be lehet esni. És meddig tudsz elmenni MAV-vel? Hogy számol vissza? Gyere vissza a red zone-ból, gyere vissza a red zone-ból, és nem lesz semmi gáz. Spawnoljatok rám? Mindjárt. Én is Le váltok fog már. járni az a balanc. Ajaj. MAV-re rákapcsolunk. Ó, várj, az zuhanok. Nem tudtam rászpónolni. Az hogy? Fucking idiots. 07. Várj, rászpónolok. Az úgy megy. Na nem, várj. Na most jó. Jaj! Basszus, leugrottam. Ott az a snowmobile. Aha. Beszálltam és tetején. Oda kerültem. Baszki. Ojjaj. Egyes nyomjatok már. Ezt be kéne bagoltatni még egyszer. De hogy, csak egy, vagy hogy simán egy? Simán egy. Jó. Ezek mind itt vannak? De várjál, tudok lőni a más többiekre amúgy? Tessék? Tudok lőni? Lentről? Ment, hogy el is találom őket. Várjál. Nem, mert szerintem a textúr keresztül. Dobok majd gránátot. Jaj. Vigyázzál, visszaesik. Majd rád. Jaj. A C-nél vagyok. Vagy mi az D? Várjál. Megyek utánad. Gyere! Vaj, leszedlek. Hogy? Nem, mit? Team killt enged itt. De itt megyünk le az izébe, a nullba kb. Amúgy ide kerülnek a halott katonák. Szenzeike, veszed? Ez jó. Ó, pont végig. Hopp, egy heli. 08. Most lenne